A Tisza közössége folyamatosan növeli az előnyét a kormánypárttal szemben, és egyre többen állnak a változás mellé, a magyar kormány pedig érzi a vesztét, és ezért tétet emel. Egy bukásra ítélt rezsim kapaszkodik a hatalomba. A tét a szabadság lebontása. A kormány gyermekvédelemről beszél, de nem ad védelmet a pedofilok ellen. Átláthatóságról beszél, de mérhetetlen korrupciója miatt elesik az országunk az EU-s forrásoktól. Békéről beszél, és most már bizonyított, hogy háborúra készül. Legutóbb pedig egyértelműen elárulta a külföldi magyar honfitársainkat is, amikor a miniszterelnök kiállt a nyíltan magyar ellenes és végül elbukott román elnökjelölt mellett. Ez a jogszabálytervezet, amiről ma vitázunk, ezekről és a megélhetési válságról, a NER gazdagjainak fényűzéséről próbálja elvonni a figyelmet. A transzparencia törvénynek csúfolt törvénytervezet nem más, kedves képviselőtársaim, mint egy újabb putyini eszköz arra, hogy a Fidesz csatlósok önkényesen idegen ügynöknek bélyegezzenek bárkit, újságírókat, civileket, politikusokat megalapozott gyanú nélkül. Az új jogszabálytervezet célja, kedves képviselőtársak, a kritikus hangok elhallgattatása és a megfélemlítés, amely, ha sikerrel jár, súlyosan veszélyezteti a választások szabadságát és tisztaságát is. Csak hogy a kormányfő elszámította magát. Félelmet várt, ehelyett ellenállásba ütközött. Az embereknek elegük van, és egyre nagyobb számban látják be, hogy változásra van szükség, és erre van most esély.